Az előző rész tartalmában Sebastian kinyomozta, hogy melyik helyszínt ábrázolta a triptikonon található festmény. Ez a gyerek egy igazi Sherlock Holmes. A lojalisták pont itt kutattak valamit egy bányában. A bánya mélyében, miután kijutottuk az összes ellenfelet, rábukkantunk Isadora egy újabb kis kamrájára. Itt minden tele van sötét mágiával kapcsolatos dolgokkal. Majd miután körbenéztünk, megtaláltuk a harmadik naplóbejegyzését, amiben arra dokumentált, hogy eszméletét vesztette azután, hogy valakinek elvette a fájdalmát. Az egyetlen bökkenő az az, hogy az illető szeme üres volt, és reméli, hogy nem a fekete halál az oka, ami miatt összeesett. Majd megtaláltuk az egyik triptikonról hiányzó festményt. Ez a gyerek ezt is tudja, hogy hol van. Majd, mivel megbízok Sebastianban, elmondtam neki, hogy egy Lodgok nevű barátságos kobolddal dolgozok együtt. Ez nem tetszett neki, majd lehülyézett, és ezt igazából valamilyen szinten megértem. A kis feszekedés után újra találkoztam vele. Ezúttal egy katakomba előtt, ugyanis talált egy olyan nyomot a relikviával kapcsolatban, ami segíthet annak. Egy akkori diák fedezte fel ezt az elekét, és elrejtette mélyen a kriptába, hogy majd később visszamenjen és tanulmányozni tudja azt. A kapukat csontokkal zárta el, igazi edgelord a csávó. Az előbb megemlített diák írt az Imperius átokkal kapcsolatban, és Sebastian azt gyanította, hogy szükségünk lesz rá. Éppen ezért gyorsan megtanította nekem. 2/3. Már közel a cél. Ezután hatalmas pókok támadtak ránk. Tökéletes gyakorló bábuk. A póktámadás után rátaláltunk az elekjére. Elvileg van valamilyen ára a használatának, de még nem tudjuk, hogy mi az. Bár, hogy őszinte legyek, én sejtem. Ezt követően felbukkan Ominis, ez a gyerek mindenhol ott van, aki megpróbált lebeszélni erről az egészről. De mivel megbeszélő vagyok, lelépett, és hagyta, hogy elvigyük a relikviát. Ezt követően Feldcroft felé vettük az irányt, amikor fekete füstöt vettünk észre. Feldcroftot megtámadták a koboldok. Sikeresen visszavertük a támadókat, és a következő esemény zajlott le. Ó, igen. Erre ugyan Solomon bácsi pipa lett, és azzal fenyegetett, hogy ha Sebastian vagy én sötét mágiát fogunk használni, akkor szól az igazgatónak, és akár ki is csaphatnak. Csak azt nem vette észre, hogy a harc folyamán én szórtam az átkokat jobbra-balra. Na de helyezzétek magatokat kényelembe, és folytassuk a Roxford felfedezését. Na hát akkor hello mindenkinek, takizoli vagyok, és üdvözöljük a Hogwarts Legacy folytatásánál. Ugye az utóbbi rész az egy ilyen, hát az mi van? Jaj, vissza a könyveit, de jó. Na, valami insight track-eltek. Mi? Csillog itt. Te vagy az? Ugye te vagy az? Ja, hogy te vagy. Kígyós ablak. Bár a mardikánusok szeretik azt hinni, hogy ez az ablak valahogy a házuk alapítójának állít emléket, valójában egy kígyószerű szörnyet tettek eddig egy fa köré, amely a legendás zöld ember szájából nyúlik ki. Oké. Mondtam már, hogy a varázslók elmebetegek? Na mindegy, ugye a legutóbbi rész az egy ilyen Sebastianos rész volt, ma viszont meg kell keresnünk Amitot. Ugyanis a Lodgok megkért, hogy találkozzak vele a Roxfordtól délre fekvő kobold bányánál, és arra kért, vigyek magammal valakit, aki beszél halandzsul. És ugye mi csak egy embert ismerünk, aki 100%-ig beszél halandzsul. Az
Amit. Hogy őszinte legyenek, az angol megfelelője a Haladzsnak sokkal jobban tetszik. De azt mondják, hogy koboldikuk. Milyen jól hangzik már. Koboldikuk. Ja, csillagvizsgáló torony. Hogy legutóbbi napokban, mikor szerkesztettem az előző videómat, képzeljétek el, anyám besétált a szobába, nézi a videót, azt mondja, te, ez tök úgy néz ki, mint Denhusza John. Ránézve egy képre Denhusza Johnról, és tényleg, kibaszottul Denhusza John. Hogwarts. Fú, de bánom, hogy kivették a filmből, pedig elvileg benne lett volna. Láttam törölt részleteket a Harry Potter 1-ből, amiben benne volt. Amit biztoda. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak Koboldok? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Kérdezzük meg tőle amúgy, hogy mennyire ismered a Haladzsot? You said you know gobbledygook, but how well? I've been reading it for as long as I've been reading English. My parents have an extensive library. Once I grew bored with the classics, I devoured goblin writings. I'd tell you some titles, but you wouldn't understand them. Miért nem fordítod le őket? Have you ever spoken directly to a goblin? Unbelievably, no. I'm so looking forward to it. Actually conversing in gobbledygook with a native speaker. Cannot wait to confirm subtle bits of pronunciation and tone that may have eluded me, being self-taught and all. Most nézd, én is magam tanítottam a videóvágást, és nézd, milyen jó, mert... Na nézzük, menjünk a bányába. Should we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Oké. Revelio. Csillagászati távcső, ez a távcső a maga nemében a legjobb csillagvizsgáló eszköz, mely tökéletes a hold, a csillagok és mindenféle égitest megfigyelésére. Jó tudni? Na, nézzük, hogy merre is van az a bánya, mert lehet, hogy arra tudok hoppanálni. Már jártam egy közeli helyen, de az a zöld, de mégsem. Lehet, hogy kamerán kívül gyorsan majd melyek azt felszedem az összes gyors utazási pontot, hiszen aki látta a Harry Potter, teljesen Harry Potter vagyok, aki látta a Pókember videómat, az tudja, hogy én nagyon szeretem, hogyha az összes gyors utazási pont megvan. Igen, én még a Pókemberben is használtam gyors utazást, bár ritkán. Legtöbbször én is webswingeltem. Mi ez már? Hintáztam. Lodgok! Hűde sötét van. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. Igazából erre számíthattál volna. Hiszen te magad mondtad, hogy a bányába csak egy boszorkányolvású tud bejutni. De várjunk, Lodgok! Jut eszembe, miért nem mondtad el Ranrocknak, hogy már ellopták? Tudom azt Szesztiról, hogy kijött a helyről, vagy egy fosztogató ellopta, de pedig megragadta a lehetőséget, és kigyírtad a köcsögöt. Win-win! You said this would repair the chasm between the two of you. How did you not expect him to react this way? I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories.
We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Akar, Morganach, and Rookwood. Oh. Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lodgok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bagalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen. Either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Stealth mission. What else should we know about the enchanted door? The door will not open while the eye can see you. You and your friend must be invisible to it to gain access. From what I know of wizard magic, that shouldn't be too difficult to achieve. Nem lesz nehéz, jó? Akkor Amit and I can do this. I will await your return. menjünk akkor az éjleple alatt. Amit, baszki, ez tökéletes koboldok volt, basszus. Szia! Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. De most én itt biztos vagyok, és inkább folyton lopakodok. Bocsánat, hogy folyton felviszem az egedet, de így tudom csak megigazítani a I kezemet. cannot believe I met a goblin. Amit Let's just learn what we can and get kus. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. out. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Irányít. Akkor használ. Crucio és Imperium bekészítve. Ha valahogy már egyszer itt van a Crucio, akkor lehet, hogy oda tudnék rakni egy második hasznos varázslatot. Nézzük, ott van a... Oda tudnám rakni a Flépendó varázslatot. I still can't believe we're inside a real goblin mine. Remélem most nem csináltam a hülyeséget. Gyors reverdió. Erre mi van? Ó, I've erre read kell about menni. mines like this, but seeing one is something else altogether. Jól van, Amit. Értettem. Örülsz. Jaj, ez itt csak ez volt. Ja, jó, akkor menjünk. Jó van, itt vagyunk itt. We need to be careful, as I'm sure you know, not all goblins are as friendly as Lodgok, to say the least. Mi a fene csak? Nézzük csak.
Azokat egymásra néznek. Jó, próba cseszni. Honnan tudjátok, hogy hol vagyok? Incendio! Protego! Accio! I'll get you! Bombarda! Confringo! That was a little more than I'm used to. I'll get us through here safely, Amit. You have my word. Jó. Akkor kb. Ennyit lehet tudni a lopókodásra ebben a játékban. You'll see. We're being watched by a door. Rendben, csendesen nem lehet megoldani itt amúgy semmit. Incendio. Az ott visszavezető. Ezért. Oké. Most amúgy mit csináltam? Erre tudok menni? Lumos. Lumos! Oké, kis pénzecske. Lumos! Hogy milyen érdekes, hogy láthatna vagy, de mégis tudom használni a fényt. Vajon ezt látják a többiek? Egy láda? Oh, nice! Megérte ide eljönni. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Hát az ott meg mi? Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. Revelio. Bound to be plans around here somewhere. Ott vannak fenn, oké. A schematic. They're building something. Revelio. Can't quite make it out. Curious. There must be more notes around here. What could they be building? Valamit építenek? Grapple you. Over here. Levioso! How? Flipendo. Nesze. Yes, of course. Na nézzük, akkor van itt még valami kis láda. Ebben mi volt? Oké, ebben biztos skin volt akkor. Lumos. Lumos! Annyira sötét ez a játék. Na most nekem is egy picivel világosabb. Jó. Tökéletes, na. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Jaj, de jó, hogy tudom, hogy milyen szépen írnak ezek a goblinok. Ez a folyosó picit úgy néz ki, mint a titkok kamrája. Lehet, hogy ezt is goblinok építették? If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? I You will think? get to the bottom of what they've been building down here. You think? Azt mondja, nem tudja, hogy mit építenek, de valami nagyot. Jó van. Amit, még egy kis harc. Jó, bekészítem ezt. És... Könycsök. Too slow. Pitiful. Truly.
wizard kind will submit to us once the war is over. Nem mindig irányításom alatt van, nem? Hát jó. Oh, this really is too much. Stay close. I've handled much worse. Another Okay. boiler. This place is more complex than I had expected. Incendio. Ezt gyorsan meggyújtom. Revelio. A térképen láttam valami ládát ott fönt, ott a láda. Another schematic. I wonder if the boiler powers the lever. I suspect it must. Lever? Milyen lever? Az a lever. Oké, mit nyitottam ki? Miért jó ez nekem? Aha. Így fogok odajutni a titkos ládához, ami annyira nem is titkos. Lakó. Ezt az izébe tudom rakni. Mi az már? Tudjátok, ahol az állatok vannak. Erre kíváncsi vagyok. Majd oda is el kell látogatnom. Minél előbb. Ja, hogy ezt nyitotta meg. I'll be quiet. Jó, maradjon be. Holdkő. Holdkő. Még holdkő. Van itt még? Leszám. A holdkő az jó. Kell a kraftoláshoz. Arra kell menni, erre megyek. Devil's snare. Nasty stuff if we're not careful. Not an entanglement we need right now. Lumos! Na, csak ördögurok. Semmi gond nincs vele. Revelio. Boszorkányfű. Boszorkányfű. Revelio. Ennyi. Meg egy szép fa. No witch or wizard will be spared. No, witch or wizard will be spared. Ah!
of them are there? That should be the last of them, Amit. Ha! És hogy hívőtem? Ja, tényleg. A skill. Gyorsan szétnézzünk, hogy nincs itt valami könnyen itt hagyható. Ami azt illeti ennél nöccse. Szóval akkor... mehetünk is? Ez nem működik. Ó. Right. Don't wish to be seen, do we? Definíció. Lift, jó. Még itt maradt majdnem egy pár finomság. Kalapocska, magas cilinder. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. Ez egy fúrópa is. Úristen! Tényleg! Minden összeáll. A goblinok. Metróalagutakat építenek. Akkor menjünk Lodgok. Lodgok, gáz van. Metró készül. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Ja, fordítóan jó voltál azért. Beszélni nem tudsz, de magad tanítottad, szóval attól még respekt. Nagyon remélem, hogy nem járt híre annak, hogy mi itt mindenkit szétvertünk. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Can we please talk about what just happened? Persze, bementünk, szétvertünk mindenkit, kijöttünk. That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. Na, Lodgok, milyen jó, hogy ott állsz. Nem fázol? They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned.
More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today. Mi már láttuk azt a repozitóriumot. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Emlékezzetek vissza, mi láttunk ilyen repozitóriumot Rookwood kastély alatt, amikor ott voltunk. Jó, akkor következő egy próba lesz. Gyorsan asszuk el a izét. Nézzük, sötét varázslatban tudok valamit csinálni. Méghozzá itt van, amikor az impériumval az irányításod alá vonsz egy ellenséget, akkor minden egyes sikeres találatával megátkozza a többi célpontot is. Az mondjuk jó. A Harass momentum megátkoz, flipendó átoxil hatás. Legyen ez. Vagy nézzük meg gyorsan a többit rendes varázslatot, mert itt még alig használtam akármit is. Nézzük csak. Oké, ez többet egyszerre húz magához, többet egyszerre emel föl, többet egyszerre lökel, tovább pattan egy másikon, nagyobb robbanás, az mondjuk tetszik, lökés hullám tetszik, ez nagyon gonoszan hangzik, és ez nincs a sötét varázslatnál, pedig ezzel konkrétan megölöm őt. Oké, alap, többet gyógyít az erő, a levegőben lévő ellenségek alapvarázslata való támadása hozzájárul ősi mágia mérő feltöltődéshez. A sikeres kitérés ad ősi mágiát, tovább stanolódnak, többet hílel, stupor sebzést okoz, és tökéletes protégó. Csökken az ellenség észrevési képessége. Szükség szobája, ebből nem láttam semmit még. Erős főzet sebesebben tesz. Tovább tartod átadnál tévő bájtal. Én most lehet, hogy vagy a lopakodásba rakom. Ez nagyon tetszik, mert ezzel akkor tudok rendesen sztárszálni. Bár, hogy őszinte legyek, ezt többet használom, ezt a kettőt. Szóval lehet, hogy gyorsan csinálom ezt a stuport. És akkor ez így jó lesz. Na, akkor először is azonosítsuk be. Deek would like to talk with you when you have a Ó, moment. kesztyű. Jó, mindjárt Deek, csak egy pillanat. Előbb ezt gyorsan felszerelem. Ja igen, amikor mászkáltam kamerán kívül egy picit, és vártam, találtam egy szemüveget. Jézus, ez gázul néz ki. Mindegy. Új kesztyű. Ó, ez tetszik. Ez nekem nagyon-nagyon tetszik. Talán volt? Nem. Öltözék? Öltözék. Ez is tetszik. Gyorsan átállítottam, hogy ne nézzen úgy ki, mint egy gyökér. Jó, meg is volnánk. Na, akkor gyorsan nézzük a szövőszéket. Ez mondjuk tetszik, ez szomfejleszteni? Tudom, hát. Fejlesszük, miért ne? Ezt is tudom fejleszteni. Miért ne? Most nézzétek, ha egyszer itt vagyok. Ez holdborgyus szőre kell. Jó. Szóval ne felejtik. Még ezt nekem meg kell néznem gyorsan. Nagyon szépen néz ki. Szia! Téged gyorsan megetetlek.
És megfürdetlek. Aranyos. Jó van, de neked is kell a törődés. Teljesen side-trackelnek ezek az állatok. Milyen aranyosan eszik már, komolyan mondom. Itt kunyhó, nagy sátor a ház, vagy sátor. 12 holdkő csak, na. Sátor, ez... nem néz ki rosszul. Az olyan... üzés, mi az? Ahol a bajnokok gyülekeztek. Nekem picit olyan ez. És a kunyhó se rossz. Lehet, hogy lerakom ezt a házat úgy... pici ház. Nagy ház. Így. Szerintem tök jól néz ki, be tudok menni? Nem. Ja, akkor eddig tartott. Tudom módosítani. Nagy sátor. Így, már jobb. Ez benne is lehet menni. Jobban tetszik. Hol van a golymók? Még idézés. Jó, hogy ide hívom. Tessék? Még te is kapsz enni? Jó. Na, mit akarsz mondani? Hello, Deek. Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom. Hello. Yes, about that. Deek has had a thought. He... Seems the room thinks you need more space for your beasts. As Deek was saying, he's had a thought. Now, Deek knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom. And perhaps help an old friend in the process. What do you mean? A house elf named Tobbs works for his master, retrieving leech juice in a cave near Hogwarts. Tobbs' master doesn't let him leave the cave, and Deek knows the cave is infested with spiders. That sounds awful. It is. Deek hasn't heard from his friend for a while now. As the item you wove in the loom has an enchantment that might be useful, Deek thought you could test it whilst checking on Tobbs. Jó, megkeresem majd Tobbsot. I understand. Leave it to me, Deek. I'll find Tobbs for you. Oh, thank you. Please let Deek know what you learn about. Ez most komoly? Szoba. Most tolhatom arrébb ezt az egészet. Olyan jól elrendeztem. Kíváncsi vagyok, hogy néz ki. Ez egy tengerpart. I love magic. Most szeretném megköszönni a figyelmet, remélem tetszett nektek ez a rész. Sok mindent elintéztünk, véges szintet is léptünk ebbe a részbe. Megtudtuk, hogy pajzsot építenek a goblinok, vagy koboldok, mindig összekeverem. Remélem tetszett nektek ez a rész, ha tetszett, akkor ne felejtsétek el a szokásos dolgokat megcsinálni, like, comment, subscribe és a többi. Én takizoli voltam, vagyok és ezek, és addig is a csíny letudva. Sziasztok!